Összekötően szeretettel mindenkit. Visszasszony, visszaúr, kedves barátaim, kollégák. Ez az első karácsony, hogy tartani. Tavaly a Covid-ide nem engedtünk minőségű rendezvút. Bár is elég szűk körül. Azt gondoltuk, hogy mindenféleképpen szeretnénk ünnepelni az évet, hiszen rengeteg munka végződik el a a kollégák ilyen munkát dolgoztak, és tartják a tervet. A tulajdonosoknak, tulajdonosoknak az állásoknak, hogy 2022-re teljesüljön és így ilyenek nem volt a történetben, hogy 3 jelentős bank összefoglalni, ezért végén lett elengedni tanácsadókat is, tovább én ezeket viselem, de egészen sorol, hogy nagy szükség van rájuk, hiszen ő nélkül nehezen tudnánk ezt a közülségét végigvinni. Nagyon köszönöm az munkájukat is. Nagyon köszönöm a kormány munkáját, hiszen végig mellettünk voltak, segítettek bennünket, és ők is mindent elkövettek, hogy jó irányban alakuljon a hiszen ők is tulajdonosok, és tulajdonosok, és ezt jártak el, persze megfelelő transzparenciával, hiszen erre mindenféleképpen szükség van pénzön, és a transzparenceset működik. Kiemelkedő munkát végeztek a vezetőink, a menedzsment, összeállt a menedzsment, egész évben kiválasztások voltak, most már tudjuk mondani, hogy a megjelenés és választások mindenki elfogadta a helyét, hogy mindenki dolgozni. Azt gondolom, a cél irányába tartunk. A dolgok ilyen sebességgel még Európában sem hordozottak össze magukat. Reméljük, hogy a kamarrendszeren nem örül, hiszen a második legnagyobb magnak alapul így Magyarországon, és nem is egyedülálló, hogy 100%-os tulajdonban van ez a bankok holding. Erre nem volt például Magyarországon. Ilyen nem nagyon szigorú, hogy magyar tulajdonosokról elrendelkezett a bankok holding. Ez egyedülálló, és föl kell vennünk a versenyt külföldi tulajdonú bankokkal és külföldi bankokkal is, hiszen fejleszteni kell nekünk is, az ügyfelek irányában nyitottak kell lennünk, illetve szintén a tanácsadóknak is segítenek nekünk. Az informatikai rendszereket teljesen át kell alakítani, szóval bőven feladat, és mindenki köszönöm a részét. Mi tulajdonosok ugye abban kezdődött elejét az ügyet, hogy 23 évben legyen a fúzió. Azt gondolom, hogy a fúzió megtörténével hogy a bank így egyenesen el lehet haladni, és egy több 10 éven belül el tudja azt érni, amit a tulajdonosok célok, hiszen mi azt gondoljuk, hogy a bankból profitot fizetni nem szeretnénk, hanem
vízió is figyelemmel kísérni, és segíteni fontos kollega, aki a megyei bankközvetését és a pozitív irányítására is végzi a munkáját. Rendkívül nagy és igényel, általános alap, remélem, hogy a tulajdonosok megfelelően tudnak kiválasztani, és a